Te is érezted már azt a gyomorszorító érzést a szervizben, amikor megkapod a számlát, és egyszerűen tudod, hogy ez nem stimmel. Amikor kifizetsz egy kisebb vagyont, de fogalmad sincs, hogy az alkatrész tényleg annyiba került-e, vagy csak rajtad akarják megkeresni a havi bónuszt. Szia! Én egy 17 éves srác vagyok, és elegem lett. Meguntam látni, hogy nap mint nap embereket húznak le 100 000-ekkel, csak azért, mert nem értenek az autókhoz. Úgy döntöttem, nem csak panaszkodni fogok, hanem teszek is ellene. Az egész akkor dőlt el bennem, amikor láttam, ahogy egy hozzám nagyon közel álló embert gátlástalanul megkárosítottak. Olyan összeget fizettettek ki vele egy egyszerű javításért, amiből más egy fél autót vesz. Ott áll tehetetlenül, mert bíznia kellett a szakemberben. Akkor megfogadtam, többet ilyen nem fordulhat elő. 17 éves vagyok, és tudom, hogy egyedül nem tudom megjavítani az összes autót. De ezzel az appal eszközt adhatok a kezedbe, hogy téged többé ne tudjanak átverni. Ez az én küldetésem. Egy igazságosabb piacot építeni minden autósnak. Tarts velem az úton a Reddit csoportunkban, és ne hagyd magad. Ároka.